Üdvözlöm! Ebből a kis videóval szeretném bemutatni, hogy hogyan készítek Commerce digitális fényképezőgéppel 3D-s fényképeket. Előjáróban készítettem ugyanarról az objektumról két képet kis eltolással bal szemnek és jobb szemnek megfeleltetve, és ehhez most indítok egy fájlszerkesztőt, megnyitom a két képet, bal szem és jobb szem értelemszerűen elnevezve. Itt található a két kép. Ezen a felületen fogok dolgozni, ez nyitok egy munkafájlt úgy, hogy a bal szem képét Ctrl-A, Ctrl-C-vel kijelölve és áttettem vágólapra, ebből már nem lesz munkám. Nyitom a munkafájlt, és Ctrl-V-vel beillesztem, layerként, rétegként került be, ez az első réteg lett. Erről le kell szűrni a jobb szemnek a színeit, ebben az esetben a ciányt. Ctrl-L-t nyomtam, és a cián az két színből áll, a zöldből, kinullázom, és a kékből szintén kinullázom. Így ezen a felületen csak a piros maradt. Ugyanazt elvégzem a jobb szemmel is, Ctrl-A, Ctrl-C vágólapon, kint van, ebből nem lesz dolg, és beillesztem Ctrl-V a munkaterületre, és keletkezett a második layer, réteg, bocsánat. Erről meg a bal szemnek a színét, a pirosat fogom leszűrni, Ctrl-L, és itt leveszem, kinullázom a piros színt, így megmaradt a cián szín ezen a felületen. F7-et nyomva kinyitottam a rétegek, és látható a két réteg. Ennek a két rétegnek a különbségét kell képezni, és már látszik, hogy egyesítette el. Ez a menüre nem lesz szükség. A húzással a képet, két fél képet egymásra illesztem úgy, hogy a kép közepén kiválasztottam a tálat, mint fókuszt, és azt egymásra húzom. Így, amit a fókuszba állítottam, a mögöttes rész az a képsíktól hátrafelé, tehát távolabb fog látszani, a fókusztól alatt meg a közelebb, tehát a képsíktól közelebb fog látszani a térben. Összeillesztettem a kettőt. A két réteget összeolvasztom, hogy utána ne tudjon elmozdulni egymástól, és látszik, hogy ilyen az eltolás miatt maradtak itt oldalt ilyen részek, ami fölösleges, ezt levágom róla. Így kijelölöm a hasznos területet, és ezt kivágom. Így. Még meg lehet azt tenni, hogy a korrekcióba autó szintbeállítást teszik, de ez nem lényeges. Ebben készen van a kép, egy elmentés. Ebben az esetben meghagyom a névtelen egy nevet. Köszönöm szépen a figyelmüket!